Sziasztok! Kaptam egy kihívást. Kellene 50 darab korallberkenye, bíbor levelű korallberkenye, méghozzá ingyen. Hát erre csak egyetlen egy módszert tudok, hogyha én nagyon-nagyon sok dugványt készítek. Aki valaha dugványozott, az tudja, hogy a legtöbb növény azon 10 esetből egyszer gyökeret ereszt. Ha 50 darab bíbor levelű korallberkenyét kell nekem gyökeresztetni, az legalább 500 dugványt jelent. Szóval, hát ez egy nagy munka lesz. Mivel nem kell, hogy nagyon tápanyagdús legyen a földkeverék, ezért nagyon sok elhasznált kerti talaj van benne egy kis komposzt, van benne viszonylag sok perlit, és van benne némi kókuszrost, mert a perlit azért kell, hogy levegősebb legyen, a kókuszrost azért kell, hogy nedvességtartalma folyamatosan meglegyen, és hát a kerti talaj meg azért, hogy némi nemű tápanyagot biztosítson, de ilyenkor az elején, a gyökeresztetés elején nem szükséges a nagyon jó minőségű talajt összeállítani. De igyekezzünk azért a legjobb lehetőségeket biztosítani a növénynek, főleg mert nyár van, és ilyenkor nagyon-nagyon könnyen kiszáradhatnak, akár a fiatal hajtások is. Szóval erre azért készüljünk föl, és ezért érdemes a kókuszrostot például használni. Ha nincs kókuszrost, akkor vermikulitot is érdemes használni, hogy minél jobb nedvességtartalmat biztosítsunk a fiatal növényeknek. 3 dologra figyelek. Egyrészt a metszőolló az legyen lefertőtlenítve. Másrészt olyan veszőket igyekszek keresni, mint látjátok, így kilógnak a sövényből, mert ezt úgyis levágnám, szóval nem fog hiányozni. Harmadrészt, hogy legyen minél több elágazása, mert azokat könnyebb gyökeresztetni. Na de vágjunk is egy jó csokorra valót. 4. jó tanács, legyen nálad egy nájlonzacskó, hogy ilyen nyári melegbe ne száradjon ki a friss hajtás. Na hát, szedtünk egy csokorra valót, egy viszonylag nagy csokorra való bíbor levelű korallberkenyét, akkor nézzük is, hogy miből lehet dugványt készíteni. A legjobban ezeket a friss hajtásokat érdemes felhasználni, és mindegyiket levágjuk, visszavágjuk, egyetlen egy levelet hagyunk meg. Látjátok, körülbelül olyan 8-10 cm hosszú, és most egyben egy kísérletet is csinálok, nem csak a kihívást csinálom, mert hogy szeretem bonyolítani az életemet. Nemrégiben csináltam fűzfa levet, ami szerintem az egyik legjobb gyökeresztető házi praktika, és ebben most kicsit beáztatom a korallberkenyéket, és azt használom föl. Érdemes itt a tetejét kicsípni. Ha ilyen nagy a szakálla, a törésnél vágjuk vissza. Ebbe a lébe körülbelül egy 3-4 percet érdemes benne áztatni. Látjátok, elég szépen haladok a kis hajtásokkal, de a következő módszer pedig az, hogy gyökeresztető hormont használok. Simán az előkészített hajtásokat, amelyeknek le van vágva félig a levele, minél kisebb legyen a párolgás, ki van csípve a közepe, hogy ne fölfelé próbáljon törekedni, ne új hajtásokat hozzon, hanem gyökereket, és természetesen megfelelő méretre vannak visszavágva, és belevártam a gyökeresztető hormonba, és utána pedig beleillesztem ugyanúgy hasonlóképpen, mint a fűzfaleves megoldást, beleíreztem a talajba, és most ezt az egész tálcát meg kell tölteni. Hát nagyon-nagyon bízok benne, hogy legalább egy pár tucat korallberkenyét fogok tudni szaporítani. Első körben a szélére ültetem, ezzel is megtámasztva egy kicsit a növényt, másrészt is elősegítve a gyökeresztetést. A szélén valami oknál fogva, valószínűleg azért, mert csak 3 oldalról, vagy hogy mondjam, vagy 4. oldalról nincsen megtámasztva semmilyen talajjal. Valamiért könnyebben tud gyökeret ereszteni, erre bevallom őszintén konkrét választ nem találtam, hogy mi lehet ennek az oka, de ettől függetlenül a közepét is ugyanúgy tele fogom tölteni, majd növényekkel, amelyek remélhetőleg gyökeret fognak ereszteni. Na hát elkészültem az első ládával, van benne azért néhány darab korallberkenye, hát remélhetőleg, hogy palánta, és most jó alaposan be kell locsolni, és hagyni, hogy egy kicsit a víz megszikkadjon benne,
és talán a legfontosabb dolog most következik, főleg mert nyár van, és főleg mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon meleg van, hogy árnyékos, teljesen árnyékos helyre kell tenni, és egy nylon zsákkal vagy zacskóval, kinek milyen van, be kell takarni. Erre azért van szükség, mert az a cél, hogy egy ilyen kis dunszhatást, folyamatos nedves hatást legyen, mert így nem fognak kiszáradni ezek a viszonylag fiatal hajtások. Mert a fiatal hajtás könnyebben is gyökeresedik, viszont könnyebben is ki tud száradni, szóval mindenképpen egy nylon zacskót ajánlok az első 1 hónapba, 2 hónapba, és majd valamikor augusztus végén, szeptember elején le lehet venni, de addigra jó eséllyel már azért megjelennek azok a friss hajtások a növényeken, az új palántákon, amelyek azt mutatják nekünk, hogy a palántánk begyökeresedett, vagyis legalábbis elindult a gyökeresedés útján. Ha van saját tapasztalatod gyökeresztetéssel kapcsolatban, kérlek hozd meg. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!